spirituális könyvbe olvassuk, hogy emeld a rezgésed, nyisd ki a tudatod, lásd tágabban, stb. Ez fontos dolog, hogy egy ember nem tud egy rezgéstartományban lenni folyamatosan. Viszont minden embernek van egy nevezetes rezgése. Tehát, hogyha egy tudatosabb embert ismertek, vagy ti magatokat annak tartjátok, tehát a táglátókörűség, a világnak az események egy olyan szemlélet, ami holisztikus, tehát nem csak egy anyagi elvű szemlélet, azt egy tudatos embernek tekintjük. A másik jellemzője a tudatos embernek az a sokszor és mélyen megélt nyugalom. Tehát egy nagyon vibráló ember, aki minden földi dolgon felkapja a vizet, még mindig kiborítják ugyanazok a drámák, ő hiába spirituális és hiába csinál gyakorlatokat, nagyon messze van attól az állapottól, ahová a jógik valami által eljutottak. És megfordítom. Vannak emberek, akik semmit nem tudnak a spiritualitásról, soha nem meditáltak, nem vonultak el, nem tudnak, azt se tudják, mi az, hogy karma. Most direkt mondtam egy ilyen szélsőséges példát. És mégis egy olyan végtelen békesség, nyugalom, együttérzés, empátia jön belőlük, ez amikor azt mondjuk vele született adottság. Na most, amiben beleszületik egy gyerek energetikába, az nem véletlen. Tehát egy gyereken is lehet érezni, hogy egy vibráló energia, egy viszonylag kiegyensúlyozott energia, vagy egy mélységes nyugalmi energiájú ez a gyerek. És igen, egy emberöltő alatt lehet fejlődni. Valóban képesek vagyunk arra, hogy odafigyeléssel, spiritualitással, vadhajtások leszedegetésével a tudatosságunk növekedjen. De olyat még nem láttunk, hogy abban a tartományban él valaki egy életet, ahol csak ármánykodik, ahol minden számmisztikailag megközelítem, minden számban lent van. Mindig dühös, mindig konfliktus generál, mindig alulról közelít meg mindent, és akkor egyszer csak megvilágosodik. Lehet ilyen, de nagyon ritka. És azért olyat sem nagyon látunk, hogy valaki jógiként születik, és élete második szakaszára az emberiség ellen követel büntetteket. Tehát nagyjából egy tartományban, nevezetes tartományban éli az ember az életét, vagy fönt, vagy középen, vagy lent, viszont valamennyit igenis tudunk fejlődni. Azt mondják, ez Zsaskó professzor mondja, hogy 25-30%-ot képes a lélek fejlődni egy emberöltő alatt. Az azért nagy dolog, de csodákat ne várjunk. Viszont a 25-30%-ot egy spirituális ember felelős, hogy legalább azt meglépje. Szóval ez a piramisszoba ez azért lesz jó, mert itt tényleg eseményekre tudunk ránézni, és vissza tudunk menni egészen a 20 éves korunkig, hogy velünk mi történt, azok milyen típusú események voltak, és azt is, hogy a párunkkal milyeneket éltünk meg. Viszont mielőtt belevágok ebbe a rajzba, valakit majd megint kipécézek, és akkor majd csinálunk egy ilyen közös mátrix elemzést, illetve piramis elemzést, egy dologra szeretném fölhívni a figyelmeteket. A tegnapi előadásban az volt a 21 vagy 22. rész, nagyon kiemeltem a párkapcsolatok jelentőségét, és nem szeretném, hogy a videónézők azt gondolják, hogy csak a párkapcsolatban lehet fejlődni. Nagyon jó terep, és kiváló tükör, mert, mint ahogy tegnap is mondtam, tényleg napi 5-6-7 órát az ő energiájában vagyunk. Csak gondolj bele, egy házban alszol vele, vagy egy szobában, napi 10 óráig az ő energia mezejében, vagy akkor is nem szólal meg, mert gondolom alvás közben nem beszélünk, de vacsora, stb. Tehát olyan ember, nincsen egy ember környezetében, akivel ennyi időt eltölt egy ember, mint a házastársával. Mert a gyerekem, a macskám, a kutyám, az anyám mind-mind kirepül, elmegy, stb. Viszont ő 20-30 évig mellettem van. Tehát nagyon fontos dolog, hogy ki a párunk. De azok az emberek, és tegnap mondtam, ez az 1 millió, vagy a társkeresőkön, a magyar társkereső oldalakon 1 millió regisztrált tag van, ez iszonyat, ez a társadalom 10%-a, szóval ők azért keresgélnek. De ez nem jelenti azt, hogy az ő fejlődésük leállt. Ez nem jelenti azt, hogy párkapcsolat nélkül nem ugyanazokat a tapasztalásokat élné meg egy lélek, mint hogyha férje felesége lenne. De az biztos, hogy nagyon gyorsító az, amikor valakivel együtt éltek, mert ekkora tükör senkitől nem jön. Viszont vannak olyan számok, megint számokra utalva, akik kifejezetten szeretnek egyedül lenni. És ezeket majd érdemes is figyelnetek. Az 1-esek, a 11-esek, a 21-esek, a 31-esek, vagyis az 1-es karakterek nagyon szeretnek egyedül élni. Tehát közöttük, ha találtok olyat, aki évek óta egyedül él, az nem azért van, mert ők szomorú magányosok, hanem kifejezetten jól élik az életüket. A másik csapat, akinek a sorsában 1-es van. Tehát 31-es, 21-es sors, vagy a végén 11-es,
És még nagyon fontos, a mesterszámosoknak is van egy affinitásuk az egyedüli életre. Akár bal, akár jobb oldalon van a mesterszám. Ha igazán a mesterszámot élik, tehát ha nem mennek át a 11-ből a 2-esbe, a 33-ból a 6-osba, vagy a 22-es sorsból a 4-esbe, mert azok megint eléggé kapcsolatfüggők. De ha tényleg a tiszta mesterszámot élik, valahogy úgy vettem észre az évek tapasztalataiból, hogy nagyon jól el vannak az ő világukban. És nem magányosak, nem őrült keresésben vannak, hanem hogy szabadjára engedik, hogy ha lesz párom, ha nem. Tehát nem szabad azt gondolni, hogy a párkapcsolat nélküli élet az megállítja a fejlődést. Ezeknek az embereknek, akiknek nagyon sok, vagy egyes szoba például, vagy egyes személyes év, akkor kifejezetten az ember azt érzi, még a páros számos emberek is, hogy jó egyedül, vagy úgy is alakulhat az élet, nem biztos, hogy úgy alakul, úgy is alakulhat az élet, hogy sokat vagyok egyedül, vagy akár én magam választom azt, hogy egyedül fogok élni. Jó, szóval itt mindenképpen meg kellett védenem azokat, a tegnapi mondatomat kicsit kiegészítve, hogy nem kötelező gyorsan mindenkinek párkapcsolatban élni. Aki így jól érzi magát, higgy el, hogy az életben, amit tapasztalnia kell. És most azért rajzoltam fel a táblára ezt a mátrixot, mert a tapasztalási terület ennyi. Tehát az 1-es szám azt fogja neked tapasztalatot hozni, hogy tudod önérvényesíteni magad, a 2-es, hogy tudsz alkalmazkodni, a 3-as, hogy tudod kifejezni magad, a 4-es, hogy tud biztonságot teremteni, az 5-ös, hogy tud szárnyalni, fejlődni, szabadságot teremteni, 6-osban mi által tudod megélni a harmóniát, 7-esben van-e hited, 8-asban megbocsátó tudsz lenni, van-e anyagi teremtő affinitásod, és 9-esben van-e bölcsességed. Na most, ha valaki 30 évig, 50 évig egyedül él, ugyanezt meg tudja tapasztalni más élethelyzetek által. Tehát akkor egy munkatárs, egy gyerek, egy anyuka, egy jó szomszéd, vagy egy rossz szomszéd ugyanazokat a tapasztalásokat fogja hozni, mint aki 40 éve egy darab férjjel, feleséggel él. Jó, viszont én azt vettem észre, hogy aki érzi belül lélekszinten, hogy egy pár jó lenne a fejlődéséhez, ők keresnek, és vágynak, és beszélnek is róla. Tehát ha azt érzed valakin, hogy ő kifejezetten jól érzi magát, és nem beszél arról, sőt mondja is, hogy ezt az időszakot én szívesen egyedül töltöm, nem áll meg a fejlődés, az élet más területén érkezik beavatás, viszont aki sokszor erről beszél, az valószínűleg hamarosan rá is fog találni, és minden fórumot megtalál, hogy rátaláljon arra a beavató mesterére, akire kell. Jó. A másik, amit tegnap egy kicsit részletesen elmondtam nektek, hogy miért jó az, hogy a szerelemmel indul, vagy nagy vággyal, vagy vágyódással indul egy kapcsolat, azért, mert nem tudod kikerülni. Tehát egy nem vágyból, nem szerelemből, nem hatalmas vonzerővel induló kapcsolat, az első-második randevún, ott, ahol az első-második probléma van, azonnal az egyik vagy a másik fél kilép. Ha viszont van egy ragacs, egy kötőerő, akkor benne ragadsz, és mész, és hívod, akkor is, ha valami benne tudat alatt azt mondja, hogy ez a kapcsolat nehéz lesz, vagy nem lesz jó, vagy tele lesz problémával, de a szerelem bevitt abba a bizonyos málnásba, amiről tegnap beszéltünk. Na de mi az a szerelem? Nem pszichológiai szempontból, hanem ezoterikus és kifejezetten számmisztikai szempontból. Olyan ember alakít ki benned szerelmi mámort vagy érzést, alakíthat, ez sem biztos, hogy mindig, alakíthat, aki a te karakter számodhoz passzol, és a te karakter számodnak megfelelő elvárásokat adja neked, vagy legalábbis azt mutatja, hogy ez benne van. Érted? Tehát egy egyes ember biztos, hogy egy olyan emberbe szeret bele, aki egy egyes típusú, tehát ahol ő vagy uralkodni tud, mert akkor ő rossz király lesz, vagy aki mellett ő jó uralkodó tud lenni. Egy kettes típusú ember olyan emberbe szeret bele, aki érzelmeket generál benne, az anyaságát vagy az apaságát biztosítva látja, és a párkapcsolatnak azt a részét, ahol jó mély érzelmeket tud megélni. Egy hármas ember akkor lesz szerelmes, amikor azt látja a másik emberben, hogy intellektuális kihívás, hogy jó vele beszélgetni. Vagy ha fiatal, vagy fiatalos, de ugye ez egy kicsit alacsonyabb rezgés. Ezért hülyeség az, hogy azt mondjuk, hogy a szerelem az teljesen homogén. A szerelem akkor nyilvánul meg, amikor te megnézed a saját karaktered, és a saját karakteredben a kiteljesedés még nem történt meg, és ez biztosan senkiben sem történt meg, mert nem vagyunk megvilágosodva, és egyszer csak azt látod, hogy ami az én karakteremhez passzolna, az a tulajdonság a másikban megvan.
Tehát, vagy mondok egy nagyon extrém példát, a 6-os emberek mindig akkor lesznek szerelmesek, vagy akkor érzik megint a mámort, hogyha nagyon szép emberekkel találkoznak. És most ez olyan fura, hogy ez biztos, de igen, beszélgess vele mélyen, és egyszer csak ő maga fogja kimondani, hogy nagyon vonzónak találja a szépségét. És hogyha azt mondom, hogy de hát ő nem olyan okos, nem baj. Mondd ezt egy 3-asnak, hogy hát ő egy kicsit butácska, akkor nem kell. Tehát, hogy azért megvannak a karakterfixációk, ami fontos. Nyilván 1000 fontos dolog van még egy párválasztásban, de vannak nevezetes olyan elvárásai a karakterszámnak, ami miatt a másikba, ha megvan, kicsit jobban odafigyelsz rá. És még egy fontos dolog, ami a szerelmet vagy a vágyat generálhatja, a sorszámban lévő számok is. És erről fogok beszélni az utolsó, 25-ös részben, a számok zsáneréről összeraktam egy ilyen diasort. Tehát az is meghatározhatja a párválasztásodat, hogy mik a piros számaid. Főként életed második szakaszában, tehát 42 éves kor után, ha ott vannak olyan számok, ami nem volt a karakterben, akkor a párválasztási vagy a vonzalmaid alapja egészen mások lehetnek. És amikor kialakul ez a bizonyos szerelem vagy vonzalom, akkor ez egy nagyon jó hívás arra, hogy van hova menned. A málnás hív, a málnásban majd bokor, szúrós ágak lesznek, de oda be kell menned, mert ott tanulhatsz olyan dolgokat magadról, mert az élet az magunkról való tanulás. Tehát itt akármennyire tegnap megbeszéltük, a boldog mámorító, igen, életigellés vágya van az emberekben, valami az élet nem erről szól. Az élet arról szól, hogy tapasztalatokat gyűjtsünk, és ki maga belátása szerint abból sáfárkodjon, tanuljon és fejlődjön. Van, aki keveset tanul, van, aki semmit. És erre nagyon jó a nagyon erős érzelem. A szerelem és a vágy az mindig valamit rólad fog megmutatni, de ha valaki azt gondolja, hogy ez majd a boldogságot és az eufóriát hozza, az mindig csalódni fog. Jó. Tegnap elhangzott egy olyan kijelentésem, hogyha két fél energetikai szakadékban van egymással, tehát találkoznak a férfi és a nő egymással, és nyilvánvaló, és ezt tegnap is megbeszéltük, a találkozás pillanatában, hogy a kapcsolat kialakulhasson, egy energiaszinten kell, hogy legyenek. Tehát olyan nincs, hogy a megvilágosodott mester a teljesen alacsony rezgésűbe beleszeret. Nincs ilyen. Olyan lehet, hogy az alacsony rezgésű vágyódik fölfelé, a felső rezgésű pedig sajnálattal valamiféle szeretetformát felé kimutat, de a szerelem, amikor valamilyen összekapcsolódás van, ott egyforma rezgésű emberekről beszélünk. Az viszont lehet, hogy a találkozás után 2 héttel, 5 héttel vagy 10 évvel a két ember energetikája nagyon eltávolodik egymástól. És az a bizonyos gumi, ami húzódik, és nyújtom, akkorára nyújtom, hogy egyszer csak elszakad. De ki szakítja el? Tegnap azt mondtam nektek, hogy egy kapcsolatból mindig az alacsonyabb rezgésű fél lép ki. És nagyon jogosan megkaptam azt a kérdést, már amikor a kamerát lezártuk, hogy jó, hát akkor most él egy tudatos ember, aki megvilágosodott, vagy tudatos és nagyon szeretetteljes egy alkoholistával, aki bántalmazó, és verbálisan is, és tehát mindenhogy bántalmazza a párját. Nyilván van egy tudatos fél, meg egy tudattalan. Most a tudatos fél egy életen át mellette marad. Következő a helyzet, hogyha ez a bántalmazó, nyilván amikor még kialakult a kapcsolat, nem volt ilyen. De az is lehet, hogy ilyen volt, csak jó, tegyük fel, hogy nem volt ilyen, és elkezdett lecsúszni. Bánatában, ugye sok karakterszám hajaz is erre, 2-esek, 6-osok, 7-esek, kifejezetten depresszív alkatok. Lecsúszik. A tudatos fél ezt látja, és segít neki. A feltételek nélküli szeretet minden kapcsolat alapja. Először megvizsgálom, hogy mi baja van ennek a drága embernek. Miért iszik, miért bánt, miért terrorizál, miért féltékeny. Beszélgetek vele, feltárom. Kicsit ilyenkor átmegyek az anyjába, apjába, pszichológusába. De nem lesz könnyű, mert ő már eljutott az alkoholig, eljutott a befelé fordulásig. Nem is akar innen kijönni, talán azt se tudja, hogy jöjjön ki. Jöhetnek a szakemberek, meg kell mozgatni mindent. A tudatos fél még mindig ott van, és nem menekül, és azt mondja, hogy hát veled már nem tudok fejlődni, akkor én itt hagylak. Mert lehet, hogy 20 éve a férje felesége. Tehát mindent, ami a földi, fizikai világban van, azt meg kell tenni a tudatos félnek. De a szakadék egyre nagyobb, mert a tudatos fél nem egész nap körülötte van, mint egy óvónő, vagy egy ápolónő, de energetikailag körbeöleli. Viszont ez az ember, hogyha itt van lent, vagy még csúszik is lefelé, a tisztább éteni energiával nem nagyon tud mit kezdeni.
Tehát ahogy az embernek a rezgése növekszik, úgy a sűrűség, tehát az energetikai vákuum elkezd nagyobbá válni, és ez az ember nagyon éteri lesz, levegős lesz, könnyed lesz. Már azt is könnyűnek látja, másnak látja, hogy ő alkoholista, hogy ő bántó. Mindent, amit eddig esetleg ő, a felső rezgésű úgy érezte, hogy ez fájdalmas dolog, átlátja az egészet. Mert a tudatos ember mindent átlát. És akkor ilyenkor mit csinál? Hát nem sajnálkozik, még mindig segít, még mindig ad, még mindig a feltételek nélküli szeretet energiában van. Csak nem történik semmi. És van egy pont, ahol már azzal, hogy te bábáskodsz és kiszolgálod ezt az energiát, nem segíted, hanem gátolod az ő fejlődését, ha bábaként vagy ápolóként mellette vagy. Mert ez már nem párkapcsolat, ahol itt egy anyuka, apuka jelent meg, itt meg egy gyerek. Ugyanis abban a kapcsolatban, ahol egy magas meg egy alacsony rezgésű hosszú ideig együtt marad, ott sajnos a férfinő megszűnik, és az anya, apa, vagy a fiú, kislány alakul ki. A tudatos, egy állandó bábáskodó anyuka, apuka, ő pedig az ezzel visszaélő gyerek, de könyörgöm, ezt a gyerekeddel kell élni. Akinek meg nincs gyereke, az a kutyájával. Akinek nincs kutyája, édesanyjával, édesapjával. Tehát meg kell találni azt a közeget, ahol ezt a bizonyos bábáskodó szerepet életed végig csinálni kell. És ezt tudod ki? A gyereked. A férjed, feleséged nem a vér szerinti társad, hanem az az ember, akit azért kaptál, hogy fejlődjetek, és tudd azt a pontot, ami már nem a te spirituális önzőséged, hogy az ő megmentését fogod életcélul kitűzni, mert akkor tényleg igaz lesz az a spirituális mondás, hogy párod a sorsod. De a te sorsod nem a párod, hanem ami a piros számod. Akkor lenne a párod a sorsod, ha jobb oldalon egy darab kettesed, vagy egy darab hatosod lenne, de ilyen ember nincs a földön. Tehát olyan ember, aki azért született, hogy csak a párja életét élje, és annak a fényében árnyékként túlélje az életét, ilyen inkarnáció nincsen. Tehát a párkapcsolatoknál igenis föl kell tudni ismerni, hogy a szakadás és az eltávolodásnak van egy fázis, amikor észreveszem a másik leszakadását, van egy fázisa, amikor igen, átmegyek anyába, apába, igen, megteszek mindent, hogy őt fölhúzzam, és igenis van egy pont, amikor éreznem kell a felelősséget, hogy ha anyja, apja maradok, akkor ez az ember lelkileg mindig gyerek. Kislány és kisfiú marad. Jó, na most akkor a kérdés az, ha ki lép ki a kapcsolatból? Energetikailag mindig az alacsony rendű lép ki, azzal, hogy káoszt teremt. Ugyanis az állandó harmóniát, szeretetet, békét és szóval a szép párkapcsolatot egy magas rezgésű bírja hosszú távon. És amikor valaki elkezd tudatosodni, és ma azt érzi magában, hogy olyan jó belül, azt viszi haza is. Békésen lép be a házba, kedvesen szólítja meg a társát, kedvesen akar beszélgetni, konstruktívan akarja megoldani a problémákat, és otthon meg talál egy durcás, morcos embert, aki mindenbe beleköt, akkor is, hogyha nincs oka. Azért, mert ő ebben az energiában ül. Akkor is, ha egyedül van, ő a tévét is így kapcsolgatja, így egyedül otthon van. De ha belép valaki, végre van egy áldozat, mondja a lelki, most belekötök. Most így fogom megtámadni. Akkor is, ha már nincs oka rá, már nem tud máshogy működni. Ezt én értem, de ez nem jelenti azt, hogy az én életem is áldozattá kell, hogy váljon. Szóval ez az energetikailag alacsonyabb rezgésű, önmagával nem jól levésben lévő ember, a jó rezgésű állapotot nem szereti hosszú távon. Nem tud vele mit kezdeni, nem komfortos neki, olyan, mintha ő egy hal lenne, és át akarnánk tenni a szárazföldre. Nem jó neki. Mondok nektek egy példát. Nagyon sokáig, ezt mindig elmondom, rengeteg ember járt hozzám, és mindig párkapcsolatokat elemeztem, és jön valaki, és azt mondja, hogy nem jó a párkapcsolatom, nem tudok harmóniában élni, ki kéne ebből lépni, stb. És akkor megbeszéljük, hogy még azért maradni kéne, mert nem tettél meg mindent, és itt. És akkor telik az idő, és rengeteg olyan visszajelzést kapok, hogy 5 hét múlva, 3 év múlva, 5 év múlva még mindig ugyanott tart valaki, bár már sokkal tudatosabb, de még mindig zavarja a másik fél problematikája. És még mindig nem lép ki a kapcsolatból. És egyszer képzétek el, és akkor döbbentem rá, hogy működik az ember. Megkérdeztem ezt a hölgyet, hogy nem lehet, hogy neked valójában az a közeged, az állandó dráma.
Mert amikor kicsit meditálsz, amikor egy kicsit elmész jóga csoportba, boldog vagy, happy vagy, de nem tudsz vele mit kezdeni. És hát ilyenkor azt gondoltam, és én valószínűleg ti is azt gondoltátok, azt fogja mondani, hogy nem, én boldog akarok lenni. És egyszer csak azt mondta, hogy lehet. Lehet, hogy az ő alapenergetikája az, ami az állandó drámára épül, a konfliktusokra. Akkor viszont legyünk magunkkal őszinték, és mondjuk azt, hogy az én alapenergetikám az, ami hozzászokott egy olyan létállapothoz, ami nem a jó. Nem a jó, nem a kiegyensúlyozott, nem a hatos harmóniája, hanem az az állandó, tudod, amikor állandó feszülésben vagy. Készenlétben van az idegrendszeret, hogy mikor lesz dráma, szinte várod. És ha valakinek ez közege, hiába divatos most a rezgésemelés, a spiritualitás, a nullasság állapota. Nem is divatos, tulajdonképpen az embernek, az Istenembernek ez egy jó állapota, neki nem lesz jó. Tehát nagy csapda ám ez, hogy terelünk itt mindenkit afelé, hogy emelkedj, és egyszer csak azt veszed észre, hogy emelkedés ide, emelkedés oda, megint olyan helyzetbe találja magát, ami nem jó, ami diszharmonikus, ami fájó, ami bántó, egyszerűen egy provokáló személyiség, vagy pedig egy áldozat. És elmegy így egy élet. Na most jön egy segítő ember, és én is az vagyok, azért állok itt, ilyenkor mindig azt mondja, hogy de hát nekik segíteni kell. Nekem eljött egy pontom a segítői munkámban, amikor azt mondtam, hogy amikor megteszünk mindent, van egy pont, ahol el kell fogadni, hogy nem mindenki ugyanabban a rezgésbe született, és nem mindenkinek ugyanoda kell tartani. Tehát mindenki fogadja el, amilyen, és amikor elfogadod, hogy te ilyen vagy, lehet, hogy könnyebb lesz az életed. De mondok egy még rosszabbat, van, aki nem is szereti a könnyebb, még a könnyebb életet se. Tehát valahogy az az élet célja, hogy folyamatosan egy drámai feszültséget tartson fönn a saját energetikájában is, és az szórja ki a család összes tagjára. Na most akkor a kérdés ugye úgy szólt, ki lép ki a párkapcsolatból? Az, aki alacsonyabb rezgésű, mert van egy harmonikus állapot, ő lebeg ebben, ő pedig diszharmóniát érez a jóban. Mit csinál? Betámad. Mit csinál? Felelősségre van. Mit csinál? Valami olyat csinál, amivel ezt a harmóniát ki tudja billenteni. Egy szóval kilépett a kapcsolatból. Mert itt így lehet kapcsolódni, de ő nem tud, és inkább csinál egy drámát. Mindegy, hogy mit. Tehát energetikailag mindig alacsonyabb rezgésű lép ki a kapcsolatból, fizikálisan pedig általában az szokott történni, hogy a magas rezgésű segít, viszont van egy pont, ahol ő is belátja, hogy lehet, hogy el kell engednie a kezét. A kézelengedés ez nem úgy történik, hogy rázárom az ajtót és beadom a vállópert, hanem úgy történik, hogy soha többet nem megyek bele a drámájába. Egyszer egy kívülállóként, egy hatalmas szemmel figyelem a csapkodást, ő olyan, mint egy partra vetett hal, kiabál, még jobban kiabál, te egyre föntebb vagy, még erősebben támad, még jobban folytogat, és te már nem mész ezekbe bele. És egyszer egy higgadt eleganciával figyeled ezt az állapotot, és azt veszed észre, hogy az idegessége nő, de nem tud cserélni energiát. És ilyenkor keres magának olyan helyzeteket, embereket, ahol viszont tud. Tehát megint kilépett ki a kapcsolatból, az alacsony rezgésű. Tehát olyan nincs, hogy egy magas rezgésű bánatból vagy dühből otthagy valakit, viszont energetikailag van egy pont, ahol hátra kell lépnie, és magára kell hagyni a dühöngő őrültet, mert... vagy azt az embert, akinek nem jó a harmónia, mert így segítesz jobban. És az is lehet, hogy ő kifelé kacsint, és valahol talál valakit, amiben belekapaszkodik, de az is lehet, hogy egyszer csak azt látja, hogy jobban járok, a fölfelé megyek, mert akkor a párommal újra tudok kapcsolódni.